A mai napon Gál Tivadart, egy roppantú sikeresnek tűnő könyveliroda tulajdonosát hallgatjuk ki. A vád szerint az iroda ideális számú ügyfelet könyvel, rémgyanús az egész sztori. Gál úr, árulja már el végre, mivel sumákol? Semmi illegálisat nem tettem. Csak optimalizálni szerettem volna az iroda működését. Így akadtam rá a Skycon nevű programra, amivel rendszerezni és automatizálni tudtuk az iroda feladatait, így rengeteg időnk felszabadult. Esküszöm, annyi a sikerünk titka, hogy Skycontot használjuk. Remélem tetszett ez a kis fiktív történet. Én Váradi Ákos vagyok, Skycont alapítója. Nagyjából 6 évvel ezelőtt indultunk a cégkapus üzenetek kezelésével, akkor elsőként a piacon. Most viszont megint egy újdonsággal állunk elő. Nem kisebb célt tűztünk ki, mint hogy optimalizáljuk a könyvelirodák egészének működését. Szeretnénk a lehető legtöbb folyamatot lemodellezni Skyconban, és persze amit csak lehet automatizálni. Felejtsd el a táblázatok küldözgetését, papírra írt listákat, és használj inkább egy modern feladatkezelő rendszert barátságos, könnyen kezelhető felülettel. Az elmúlt időszakban hajnalokba menően dolgoztunk azon, hogy mindenből az Expo-ra összeálljon valami. De végül sikerült. Jelentkezz beta tesztelőnek, ha szeretnéd alakítani a fejlesztést, jól jönne a 30% örökkedvezmény, és kipróbálnád Skycont beépített boldogságfokozóját. Rendben, Gál úr, hiszek magának, elengedjük. És gratulálok a sikeréhez.